Tömör professzor előadásait a Raiffeisen Bank támogatja. A jelzálog hitel. Nevem Tömör professzor. A jelzálog hitelek lejárati ideje általában 10-20 év. Így az adós kisebb részletekben tudja visszafizetni a felvett összeget. De mi is a jelzálog? A válasz egyszerű. A hitelintézetek kockázatának mérséklése, mivel az igényelt pénzért az adós zálogul ad valamit a banknak. A leggyakoribb jelzálog az ingatlan, mert fontos, hogy a zálogként szolgáló biztosíték értékálló és forgalomképes legyen. Így, ha nem törlesztenénk a részleteket, a kölcsön az ingatlan értékesítéséből kerül visszafizetésre. Figyeljünk ezért arra, hogy csak akkora törlesztő részleteket vállaljunk fel, amit hosszú távon tudunk majd fizetni. Két jellemző típusa van a jelzáloghitelnek, a szabad felhasználású jelzáloghitel és a lakáshitel. Ez utóbbinál annak fizetik ki a hitelt, akitől a lakást vesszük. Jelzáloghitelt is kaphatunk devizában. Ez esetben a hosszú futamidő miatt még hangsúlyozottabban kell mérlegelni az árfolyam kockázatot. Röviden ennyi. Remélem velem egyszerűbb volt szót érteni. A következő részben Tömör professzor a telefonos bankügyintézéssel foglalkozik. Érdemes lesz nézni. Tömör professzor előadását a Raiffeisen Bank támogatta.